Kedves nézőink, mint hallhatták, egy különleges mozgásformával fogunk ma megismerkedni, és ez pedig nem más, mint a TRX. Szentesen ezt a sportot, ezt a lehetőséget Joci biztosítja mindazoknak, akik kíváncsiak, hogy hogyan tudnak erősödni, hogyan tudnak alakulni, és hogyan tudják formálni a testüket. Nézzünk meg most konkrétan egy ilyen jellegű bemutatót, illetve lehetőséget. Mi is az a TRX? Elsősorban egy olyan eszközről van szó, ami ötvözi a sportmozgásainkat, illetve azokat a funkcionális mozgásokat, amiket a mindennapos cselekmények között is használunk, és ezeket próbáljuk egy edzésen belül összehozni. Itt nem izolált izommunkáról van szó, hanem folyamatosan olyan gyakorlatokat végzünk, amiben az egész test dolgozik. Ezek a húzó, toló, guggoló mozgások, illetve statikus kitartott helyzetek, amiket általában időre csinálunk. Eredetileg a rehabilitációban használták gyógytornászok, terapeuták, sportsérülésből származó műtétek utáni betegeknél. A módszer lényege, hogy az egyes izomcsoportokat nem izoláltan, hanem különböző mozgásmintákba integrálva erősítik. Ezért integrált tréningről is beszélhetünk. A TRX sikere egyszerűségében és hatékonyságában rejlik. A 70 dekagrammos Heveder rendszer lényegében egy mobil edzőterem, amit bárhová magaddal tudsz vinni, és bárhol tudod használni. Egy Hevederről van szó, ami hiedelmekkel szembe nem rugalmas, hanem egy teljesen fix Heveder. Van rajta egy bilincs, aminek a segítségével állítjuk a hosszát, hosszabbra, illetve rövidebbre, és abszolút fontos, hogy nem rugalmas, hanem teljesen stabil. Így van, és a segítségével végezzük a gyakorlatokat. Nehezítések benne azok a dolgok, hogy például instabil. A két kar teljesen külön dolgozik, illetve amikor valaki túl van egy kezdő szinten, akkor tudjuk nehezíteni úgy, hogy különböző instabil helyzeteket veszünk föl. Például egy lábon csináljuk a guggolásokat, egy kézzel csináljuk a nyomásokat, húzásokat. Ezek nagyban megnehezítik a gyakorlatokat. ...2009-ben publikáltak egy kutatást, melyben összehasonlították a funkcionális tréninget az izolált erőfejlesztő, vagyis az edzőtermi edzéssel. Az eredmény több mint meglepő volt. A funkcionális tréning módszerrel a vizsgált alanyok 58%-a nagyobb erőnövekedést ért el, illetve izületi fájdalmaik 30%-kal csökkentek. Nem véletlen, hogy ma már széles körben alkalmazzák az élsportolók is erőnléti edzésprogramjaikban. Ötvözzük a mozgásokat, és ez egy edzésen belül nagyon jól kijön, hogy például ha valakinek el van maradva egy izom része, mondjuk a vállizomzata le van maradva, vagy gyengék a karjai, akkor itt folyamatosan kezd el felerősödni az egész teste ezekhez a gyakorlatokhoz, mert a gyakorlatoknak az a lényege, hogy az egész test mozogjon benne, és így ötvözzük ezt össze. Valamint egy sima hagyományos aerobiktól például azt különbözteti meg, hogy itt azért végzünk erősítő gyakorlatokat is rendszeresen, valamint mindig színezve van valami állóképességi gyors blokkal, ami hozza nagyon magas pulzust, és ez a hullámzás hozza. Mondod, hogy van kezdő meg haladó szint, mi különbözteti meg ezt a kettőt egymástól? Hát elsősorban a gyakorlatok nehézsége, ugyanis vannak sima alapgyakorlataink, amiket a hevederek használata nélkül is tudunk csinálni, viszont vannak olyanok, akiknek ez már nehéz megcsinálni. Például mondjuk valaki túlsúllyal küzd, és őnála a guggolások túl megterhelőek lennének például a térdizület szempontjából, ezért használjuk a hevedert, mert tudjuk mentesíteni az izületeknek a terhelését.
saját testünket használjuk ellenállásként, és az intenzitást is mi magunk határozzuk meg, így lehetséges, hogy ugyanazt az eszközt használja egy elit katona vagy például egy modell. Egy zsírégető kardioedzés után égető hatása ehhez képest minimális. Ez az oka, hogy Jennifer Lopez vagy például itthon a vízilabda válogatott mellett Szabó Győző és Kamarás Iván is a TRX-et választotta. Én elsősorban mindenkinek javaslom, de ez azért is jön, hogy az eszközzel kicsit olyan hihetetlennek, meg újszerűnek hangzik, de mindenki megtalálja rajta a neki megfelelő edzést. Egy erősítésre vágyó, vagy aki izmosodni szeretne férfi, az is megtalálja, ugyanis mindig a dőlésszögek nehezítésével lehet intenzívé tenni a gyakorlatokat. Egy hölgy, aki mondjuk feszesebb, tónusosabb izmokat szeretne, az például nem csinálja ilyen mélyen a gyakorlatokat, hanem kicsit könnyebb dőlésszöggel, illetve nem nehezít a stabilitásán, hogy egy lábas, egy kezes gyakorlatok, és inkább használ egy picit magasabb ismétlés számokat benne. Nagy előnye neki az akkor van, meg akkor érezzük legjobban a hatását, amikor alapformálásunk a cél. Ugyanis egy edzésen belül végzünk erőfejlesztést, állóképességi munkát, illetve ennek hatására folyamatosan hullámzik a pulzus, és egy intervall edzés van végig. TRX esztétikailag is átformálja a testet, harmonikusan kidolgozott izomzatot, jobb izomegyensúlyt eredményez. Az edzés hatékonyságát természetesen növeli a helyes táplálkozás és a rendszeresség, itt is alapvető fontosságú. Az edzésmennyiségben egy TRX-nél egy heti 3 kezdésnek bőven elegendő tud lenni, akár haladó szinten is jó a heti 3, csak ugye az edzések intenzitását azt kell majd folyamatosan nehezíteni, változtatni. Fontosan a rendszeres táplálkozás, és ott is azért a nagyon nagy úgymond tiltott élelmiszereket kiiktatni, könnyű finomított lisztek, cukrok, túlzott sóbavitelt, ezt mindenképpen javaslom, illetve ha még az edzéshez visszatérek egy picit, akkor én a TRX mellé javaslom még a ciklikus mozgásokat, biciklizés, futás, úszás, olyan sportokat, amik nem túl nehéz intenzitással mennek, viszont kicsit hosszabb ideig végezzük folyamatosan. Én úgy gondolom, hogy ezzel kiegészítve, illetve önmagában is egy nagyon hatékony edzéseszköz.